Sziasztok! Én Blackjack vagyok, és most a Five Nights at Freddy's sztoriára fogunk beszélni. Egyszer egy gyerek nézett be szomorúan a pizzeria ablakán, hogy a többiek milyen jól szórakoznak, meg minden, és mellé állt egy kocsi, amiből kiszállt a Purple Guy nevezetű ember, és megölte. A gyereket betette a kocsiba, utána hátulról bevitte, és ő belőle lett Marionett, aki az egyik szobában van, amit nem látunk, sajnos. De jó is, hogy nem jön. És egy idő után volt egy buli, ahol Purple Guy 5 gyereket egyesével hátravitt ahol a robotok darabjai vannak, és ahol összerakják őket, és megölte egyesével ezeket a gyerekeket, és éjszaka, amikor életre kell, vagy amikor fölkelt Marionett, mivel a programjában az van, hogy ajándékokat osszon, ezért a halott gyerekeknek ajándékokat tett le, de az lélek, ami benne volt, az látta, hogy ezeket a gyerekek meghalt, és tudta is, hogy ki ölte meg őket. Ugyanaz a rózsaszín ember, aki őt is megölte. És a gyerekeket betette a ruhába, mert nagyon megsajnálta őket, és elkezdtek az emberek gyanakodni másnap, hogy a ruhák véreznek és bűzlenek. Ezért majdnem bezárták a pizzériát, de nagy nehezen kitisztították a ruhákat, és a testeket eltüntették belőle. De a lelkek azok benne maradtak a ruhákban, és ezért üldöznek téged, mert azt hiszik, hogy te vagy most te vagy Purple Guy, és és téged meg akarnak bosszulni. Egyik éjszakán fölkelt Freddy, és ott volt, bocsánat, csak nem régen ettem, és azért befogok. Fölkelt Freddy, és ott is volt Purple Guy. Purple Guy elfutott, de talált egy baltát. Freddy egy ideig követte, de elvesztette. És Purple Guy hátulról megtámadta és széttörte. Utána Bonnie is fölkelt, és így egyesével széttördöste őket, Foxit is, Chicát is, Golden Freddyt azt nem, mert igazából ő csak egy jelmez, és őt nem tudná szétütni. De mindegy. És ezekből a ruhákból, amiután széttörte Purple Guy, kiszálltak a lelkek, és elkezdték követni, ijeszgetni Purple Guy-t még a pizzériába, és Purple Guy félelmében bement a raktárban, és talált egy Springtrap nevezetű jelmezt, amit a 3-ban láthattok, abban van Purple Guy. És az Ender Skeleton, ami benne volt, annak egy szege kipattant, és megölte Purple Guy-t, és a gyerekeknek ezért teljes lett a bosszújuk. És másnap észrevették a szétvert robotokat, persze Purple Guy-t ezt valamilyen csodálatos módon, nem tudom miért, nem találták meg. És újra építették a pizzériát, ez lett a második Freddy Fazbear pizzeria, ahol vannak a túk, meg az oldok. A szervizbe, ami
a kettőben, abban a sötét szobában láttok, amit megvilágítotok, ott van a régi Freddy és a régi Chica, meg a régi Bonnie. Na, ők azok, akiket szétvertek, csak újraépítették, és a hangjuk nem nagyon, gondolom, nem akarták oda vinni a gyerekekhez a félarcú Bonnie-t, mert az nem lett volna szép. Na és a marionett az előrébb került, vagyis ő is oda került a túlhoz, és amúgy Mengül az azért van széttörve, mert egy gyerek nagyon okosan kitalálta azt, hogy fú, de vicces lesz, törjük szét Mengült, szétszedték, és azért néz ki úgy, meg azért mászik a falon. Meg amúgy, amikor halljátok azt a fura hangot, amit kiad, meg egy beszédet benne, az azért van, mert Mengülbe alapból be van építve az, hogy tudja hívni a rendőrséget, hogyha lenne valami. És a rendőrségi rádiót halljátok a hangjában. De amúgy a túk, azok csak azért akarnak megölni, mert azt hiszik, hogy betolakodó vagy, és hát ezért meg akarnak ölni. Nem tudom miért, de meg akarnak ölni. És a kettőben a pizzéria leégett, és amúgy igazából a 4 és a 3 az egy és ugyanakkor játszódik. Na, a 3-ban, amikor Springtrap elénk áll, akkor csak segítséget akar kérni, de nem tud megszólalni, mivel hát a száját is átszúrta egy fémdarab. Nem tudom, hogy átszúrta. Mondjuk nem nehéz kitalálni. Meg igazából alig tud járni. Csak azt nem látjuk, mert tönkre megy a kamera, amikor átmenne. Na és amikor a gyermekhangot kihagyjuk a kamerából, azért megy el, mert a programjába az van beállítva, hogy megkeresse az embereket, és hát, hogy segítsen nekik, mivel hajnal van, vagy hajnaltól 6 óráig tartozó a lelkek felkelése. Azért, igen, a lelkek felkelése, és ha 6 óra lesz, akkor a lélek az, a lelke az nem tudja működtetni a robotot, vagy a robot automatikusan visszamegy a helyére. Springtrap, nem tudom, a fantomok azért ugranak elénk, hogy szóljon nekünk, hogy egy gyilkos van a pizzériában, és menjünk el. Amúgy a 3-ban azért vagyunk egy játszó részben, mert úgy van mindegyik pizzériánál úgy volt, hogy ne unatkozzanak a gyerekek, hogy van egy játszós része és egy pizzéria része. Az 1-ben és a 2-ben a pizzéria részen vagyunk, a 3-ban meg a játszóház részen vagyunk. Na és hát ennyit a 3-ról, és akkor a 4-nek az a sztoria, hogy igazából vagy te, a gyerek, és a játékok közben, amik vannak az éjszakákon át, azok azt mutatják meg, hogy mi történt veletek, mert te azt újraéled, ami történt veled, és az a történet, hogy a bátyád és a haverjai megfogtak, és azt mondták, hogy fú, de jó poén, dobjuk oda Golden Freddynek az öccsét, és véletlenül pont a szájába dobták, és szegény gyereknek a fejét szétnyomta, de te túlélted, és amíg a kórházba vagy, addig te ezeket újraéled, és amikor 6 óra után
azok ami és igen, a játékok vannak, azt te igazából járod, és amikor te meghalsz a rémálomban, akkor tényleg meghalsz. És amúgy igazából az játék végén tényleg meghalsz, és a kis Golden Freddy, aki veled van, az bocsánatot kér a sok szörnyűségért, amit átéltél. És még visszatérek egy kicsit az egyhez, mert az egyben azért van külön Foxy, mint a többiek, mert most azért van külön, mert ő egy külön előadás volt, és azért van a írva, hogy sorry, hogy bocsánat, hogy nem működik, mert Foxy az igen, a 87-es harapásnál, most a 87, igen, 87 a harapás éve, és akkor egy kisgyerek így odament a Foxyhoz, és elkezdte, hogy először nagyon csodálta, hogy hú, de jó ez a kalóz, mert kalóznak vannak csinálva. De utána már elkezdte mondani, hogy hú, de rossz, hogy meg minden, hogy miért ilyen keze van, meg ilyenek, meg hogy miért van megtörve a hasánál. És Foxy elkezdett lassulni, már elkezdett a lélek működni benne. Most igen, a test, de a gyereknek a lelke, aki benne van, és fejbe harapta úgy a kislányt, vagy kisfiút, hogy belehalt. És ezért van elzárva Foxy a többiektől. És amúgy Golden Freddy az ott van a konyhába, ahol Chica van, csak nem pont a konyhába van, hanem konyhában egy külön szobába. Na és ennyi volt ez a Five Nights at Freddy's story videó, és szeretnétek még ilyen videót, vagy hogy játsszak, akkor nyugodtan írjátok meg. Sziasztok!